Sziasztok! Mai videót egy kis storytime-mal kezdeném, méghozzá a mexikói szilveszterről, és hát a mi kalandunkról. Amit lehet tudni így a mexikói szilveszterről, amit eddig én tapasztaltam, hogy egy eléggé visszafogott az otthoniakhoz képest, vagy az én fogalmaim szerint, egy ilyen nagy családi összejövetel, vacsorával, nagymamával, és hát kevés alkohollal. Úgyhogy így vágtunk bele ebbe a szilveszterbe. Az idei helyszín nekünk San Cristóbal de las Casas volt, és hát sajnos sikerült meglehetősen rosszul választanunk, ami az éttermet illeti. Az alapötlet az volt, hogy senkinek ne kelljen főzni, mindenki élvezze az év utolsó napját, meg hát amúgy is úton voltunk, még jó, hogy nem álltunk neki főzni, szóval befizettünk egy ilyen étterem és bár jellegű helyre, és hát gyakorlatilag egész délután a központi utcát jártuk, hasonlítgattuk az árakat, meg megértően bólogattunk, amikor kihajtottak minket. Teszem hozzá kicsit jogosan, hiszen késő délután már furra le voltak foglalva a helyek. Úgyhogy ennek az egyik következménye, hogy gyakorlatilag semmit nem láttunk a városból. A másik, hogy nyilván nem véletlenül találtunk olyan helyet, ami fogadott minket. Egyrészt rengeteget vártunk az ételre, és hát bár ízvilágában egészen jó volt, de a nagy kapkodásban volt, akinek félig megsült húst hoztak ki, elfelejtették kihozni a desszertet, és hát ilyen hasonló malőrök. És mivel ez egy kézműves söröket felvonultató hely volt, ráadásul élőzene is dukált az alkalomhoz, úgy voltunk vele, hogy azért csak beindul ez. És hát nem indult, úgyhogy az első fénypontja volt, hogy ott volt az élőzenekar, kivetítő a háttérbe, és hát nem sikerült egy visszaszámlálást se csinálni éjfélhez. Ennél nehéz lett volna jobban elrontani egy ilyen eseményt. Se ünneplés, se talp, se kocintás, mindenki egymást nézte, hogy akkor most már 2020 van, úgyhogy ezt nagyon-nagyon elrontották ott. Mivel a város a hegyek között terül el, meglepően hideg volt az út többi részéhez képest, ilyen fél egy órányi távolság, és kb. Ilyen 15-20 fokos különbségeket lehetett érzékelni a hőmérsékletbe. Nyilván ekkora távokat és ennyi helyszínt ilyen rövid idő alatt nagyon nehéz teljességében bejárni, és San Cristóbal ennek esett áldozatához. Nyilván marad bennünk hiányérzet, de mindenképpen szeretnénk visszajutni, mert egy nagyon hangulatos, ilyen hátizsákos, ízig-vérig hippikkel teli kisváros, és hát ezeknek az epizódoknak köszönhetően gyakorlatilag semmit nem fedeztünk fel belőle. Ezt a kis epizódot hamar felettette velünk a következő helyszín. Az év első napját egy úgynevezett cenote felkeresésével töltöttük. Ezek természetes módon kialakult kútszerű karstképződmények, és elég nagyok, illetve mélyek is tudnak lenni. Amelyiket mi meglátogattuk, az a Chucumaltic kb. 200 méter átmérőjű, és a legmélyebb pontja 70 métert is eléri. És ezek az elnevezések egyébként mind az őslakóktól, általában majáktól származnak, és konkrét jelentéssel rendelkeznek. A cenote kutat, míg a Chucumaltic rejtett szépséget jelent, és nagyon sok helyen ma is az egyik legfőbb ivóvízforrás a különböző őslakos törzsek körében. És hogy mennyire rejtett szépségről is van szó, igazi kaland volt megtalálni a helyet, mert több kilométert kell az erdőbe befelé haladni, amivel tisztában voltunk már előtte, viszont az, hogy pontosan hol kell neki menni az erdőnek, azt nem tudtuk, és hát az útbaigazítások is nagyon hasznosak voltak, például a rendőr mondta, hogy egy nagy fánál kell majd balra befordulni, mindezt egy ilyen 10 kilométeres szakaszon, úgyhogy hát nem volt könnyű megtalálni. Ahogy haladtunk az úton, végre találkoztunk egy
családdal, vagy egy baráti társasággal így az út szélén, az továbbra is számomra rejtély, hogy a kertiszéket meg a söröket azt honnan hozták. Minden esetre ott ültek az út szélén, gyorsan meginterjúoltuk őket, hogy mit is keresünk, és hát mondták, hogy itt ők ilyenről nem hallottak, de menjünk tovább arra, mert arrafele van valami fürdőhely. Így hát mentünk, és végre nagy nehezen megérkeztünk, szedték is gyorsan a belépőt, és még szerencsé, hogy valakinek eszébe jutott, hogy de hát nem fordultunk be balra a fánál. Úgyhogy a helyiek felvilágosítottak, hogy az egy másik fürdőhely, és amellett már eljöttünk, úgyhogy menjünk vissza, és forduljunk majd be annál a nagy fánál, meg lesz majd kirakva egy tábla is a hely nevével. Nem volt mit tenni, visszafordultunk, haladtunk vissza az úton, és hát megtaláltuk a táblát, kár, hogy nem sikerült róla egy fotót lőnöm. Megpróbálom szóba átadni. Hát bent a Bozótosba, egy ilyen jó 20 méterre az úttól egy ilyen 50x50-es tábla, ami hát napszitta, tehát se az nem látszott rajta, hogy ez egy tábla, meg az, hogy erre írva van valami, úgyhogy de legalább a helyszínen voltunk. Schlusspoint, hogy ez körülbelül 10 méterre volt attól a családtól, akit meginterjúoltunk egy fél órával előtte, úgyhogy szerettük volna őket helybe, illetve útba igazítani, de már nem voltak ott. A megpróbáltatások itt még nem értek véget, ugyanis egy bazi nagy alumínium kapu állta az utunkat, különböző táblák, belépni tilos, magánterület, szöges drót, nagy lakattal eláncolva a kapu, úgyhogy hát arra jutottunk, hogy hát elsője van, valószínűleg nem dolgoznak. Itt már mindenkinek elege volt, hogy így zárni, meg így kezdeni egy évet. Nagyon, nagyon lehangoló volt. A sofőr elkezdett dudálni, és most képzeljétek el a szituációt, hogy ott állunk a semmi közepén, egy kapu előtt, 10 kilométeres körzetben egy lélek sincs, és mi dudálunk. Nem keveset dudáltunk, legalább 4 órát folyamatosan. És hát láss csodát, idő után előjött a Bozótosból egy helyi fószer, és így utólag kiderült, vagy legalábbis számomra úgy tűnt, mint hogy a szomszédos telken lakna. És hát most nyilván ez ilyen belemagyarázás, de úgy tűnt, mintha ők most úgy kisajátította volna azt a kis területet, és beszedi a belépőt, úgyhogy egészen szürreális volt. Szóval ezután a buszunk a szűk mészköves úton lassan halad befelé kb. 1 kilométert. Ott kiszálltunk, és egy ilyen random kukának kikiáltott hordó, meg egy nyitott kapu jelezte, hogy merre kéne tovább haladnunk. Úgyhogy gyalogosan mentünk még 1 kilométert az erdei ösvényeken, átmászva néhány szöges dróton, és hát végre ténylegesen megérkeztünk, és azt kell mondjam, hogy minden körülményességet megért a látvány. Plusz a vízbe is be tudtunk menni, ami nem volt túl hideg. Talán a júliusi Balatonhoz hasonló, amikor kint már nagyon meleg van, de a víz még csak 20-21 fokos és még hűsít. Ahogy láthatjátok, az egész terület gyakorlatilag egy ilyen erdős, hegyvidéki táj.
program lehetőségek egy kicsit korlátozottak, nyilván itt egy eléggé érintetlen környezet, bár lehet búvárkodni. Ennek a részleteit azt sajnos nem tudom, de a víz az elég mély hozzá, hogy ilyen felszereléssel lehessen merülni, illetve fürdeni is csak saját felelősségre lehet, emiatt a mélység miatt, meg hát ugye nincsen személyzet, úgyhogy rajtunk kívül is csak néhány család volt ott. Ezt ugye mondanom se kell, hogy a vízből nem nagyon jöttünk ki, és egészen naplementéig maradtunk. Aztán egy gyors öltözés, nyilván nincs öltöző, törölköző van, és az utat a déli térség központja és nagyobb városa, Komitán felé vettük. Itt egy régi ismerős invitálta meg az egész csapatot a saját házában, és hát itt 17 vendégről van szó, úgyhogy a két fogásból az egyik jobban fogyott, ezért a férj még elszaladt egy kis utánpótlásért ott a este éjszaka közepén, nehogy valaki hiány szenvedjen, úgyhogy ismét megtapasztaltuk az elképesztő vendégszeretetet a helyiektől, és hát a vacsorának köszönhetően egy nagyon rövid éjszakát sikerült eltölteni Komitánban, és még délebbre vettük az irányt a Guatemalával határos, több tóval is tarkított Lagunas de Montebello nemzeti parkba. Ha tetszett a videó, kérlek iratkozzatok fel, hogy a folytatásról sem maradjatok le, amiben egészen a guatemalai határig fogunk eljutni. Már ennyi volt a Dani jelenti. Sziasztok!